virágszálam, rózsám hegye. Di-di-di-di-di. Juan! Maria, Maróza! Nézd, itt az újszülött gyermekünk, Hát itt tisztára vagytok. apja. Hát ez szuper! Uram Jézus, köszönöm, hogy ilyen hűséges férjjel áldottál meg. Ezra. Juan, te csaló gazember! De ez nem az, amire látszik, tényleg meg tudom magyarázni. Tényleg? Én jobb szerető vagyok, mint te valaha leszel, Cassandra. Liza uram, menj dolgozni a többiekhez. De én ezt nem tudom megcsinálni. Az úrnak biztos vannak más rabszolgái, akik tudnak dolgozni a kávé, meg a cukornádültetvényeken. Édes Jézus, segíts rajta! Itt van például Róza, biztos, hogy ráért. Addig én meg megszököm.